Sziasztok! Lábas Norbi vagyok, köszöntelek benneteket a legújabb videóm alkalmával innen a Maconkai rekordtó partjáról. A Maconkai vízrendszer rekordtava sokatok számára talán a kapitális tokjairól lehet ismert, azonban talán kevesen tudjátok, de rendkívül jó ragadozó állománnyal is bír ez a kis tavacska. Viszonylag kisméretű a tó, mondhatom azt, hogy sok benne a nagytestű csuka, azonban intenzíven is vannak horgászva, sokat horgásznak rájuk, pontosan ezért én azt gondolom, hogy egyáltalán nem lesz egyszerű dolgom abban, hogy megfoghassam őket, és jelenlegi horgászatra is döglött csalihalakkal érkeztem, azonban az előző videómhoz képest annyit változtattam a módszeren, hogy most fenekezős módszerrel fogok horgászni, és egy ehhez kifejlesztett speciális kapásjelzési módszert fogok alkalmazni. Remélem, hogy a gyakorlatban is be tudom nektek mutatni ennek a működését, illetve remélem, hogy fogok tudni nektek mutatni egy igazán szép kapitális csukát. Az etetés most sem maradt el, keszek darabokat szórtam a meghorgászandó területre. Erre a tóra speciális szabályok érvényesek, ami a ragadozó halak horgászatát illeti. Ezek közül, ami talán a legfontosabb az, hogy csak és kizárólag egyágú horoggal lehet horgászni, és az egyágú horognak is szakál nélkülinek, vagy pedig lenyomott szakálúnak kell lennie. Ahhoz, hogy egy horgot a szakál nélkülővé tegyünk, ahhoz nincsen másra szükségünk, mint egy fogóra. Jelen esetben én egy érfogó csipeszt használok, ezzel megfogom erősen a horgot úgy, hogy a szakállat is átfogjam, és elkezdem picit tekergetni a horgot, és le is sikerül így nyomni, sok esetben pedig törni a szakállat, így szakál nélkülivé válik ez a horog. Mint azt látjátok, nem aprózom el a horogválasztást, én nagyméretű harcsázó horgokat használok erre a célra. Kedvenceim a gamakacu horgok, ezekkel tudom azt a hegyminőséget folyamatosan fenntartani, amit én megfelelőnek tartok ahhoz, hogy sikerüljön beakasztani a halnak. És azt is meg kell még említenem, hogy ez azonban egy speciálisabb csalizást igényel, mint amikor 3-as horogra tűztem fel a csalihalaimat, ezt szeretném most nektek bemutatni. Ugye a klasszikus feltűzési forma az lenne, hogy így a hátúszonya mögött megtűzöm, és akkor így bedobom. Azonban itt elég sok helyen meg tudja úgy fogni a csuka, hogy ne akadjon neki a horog, és pontosan ezért én visszatértem a régi klasszikus módszerhez, fűzöm a csalihalat. Ehhez egy kis halfűző tűre van szükségem, és ezt itt a feje mögötti részen bevezetem, és majdnem a farkánál jön ki a fűzőtűnek a vége. A horogelőke az úgy van elkészítve a drótból, hogy ne legyen rajta forgó, és le lehessen venni a végszerelékről. Így ezt a kis hurkot a végén, ezt szimplán csak beleakasztom a fűzőtűbe, pontosabban a fűzőtűt a hurokba, és szépen, lassan, finoman átvezetem a zsinort a halon. Ügyelek arra, hogy a krimpelt rész az
az ne szakítsa szét a halat, illetve a nagyméretű 2.0-ás harcsázó horog se, és szépen, finoman belevezetem a halba. Nos, ez így néz ki. Ezen a fűzött csalihal esetén bárhol, szinte bárhol fog rá a csuka, ugye nagy valószínűséggel meg fog akadni. Nyilván ebben az esetben is van olyan, hogy bevágunk és nincs meg a hal, de szerintem sokkal jobb akadást biztosít ez, mint hogyha a hátába akasztottuk volna a horgot. A felcsalizott előkét, amire ugye felfűztem a kis csalihalamat, azt egyszerűen a szerelékemen található gyorskapocsba visszahelyezem, és már dobásra is kész a végszerelékem. Az előző filmben ugye láthattátok, hogy tengeri hallal horgáztam csukára, most sikerült csalihalat gyűjtenem, úgyhogy az olcsóbbat választottam most én is, és dévérkeszeg az, ami a fagyóból kikerült, és kihoztam magammal, hogy a csukákat megfoghassam vele. Megérte kijönni ide Maconkára, megérkezett életem eddigi legnagyobb csukája, amit döglött halafenekezés módszerrel sikerült fognom. Neked így ámblok ez az eddigi legnagyobb csukám. Nézzétek, mekkora krokodil! Azt a mindenit! Igazi szörnyeteg! Egy ilyenre vágytam. Nagyon sokat tettem érte, nagyon sokat horgáztam csukára, hogy egy ekkorát sikerüljön fognom, de most ez feletteti az összes kudarcot, illetve kevésbé sikeres pecát. Nagyon boldog vagyok. Mivel a most fogott közel 7 kilós csuka az nem akart beleférni az egyébként én borzasztó nagynak gondolt merítőmbe, ezért úgy döntöttem, hogy merítőfejet váltok, és egy ilyen boilis merítővel várom a további csukákat. Hogyha esetleg sikerül még fognom, akkor sokkal biztosabban és könnyebben meg tudjam őket szákolni. Mindamellett, hogy
számukra is biztonságosabb, hogyha egy olyan merítővel vannak megmerítve, amiben kényelmesen el is férnek. Csuka horgászata során, ha fenekezős módszerrel horgászunk, szükségünk van egy különleges, máshol nem igazán használt kapásjelzési rendszerre, illetve úgy fogalmazok, hogy jó szolgálatot tehet, ugyanis sokan megoldják ezt karikával, de én ezt jobban szeretem, ugyanis itt teljes mértékig ellenállás nélkül tudja a csuka vinni a csalinkat, ami egyrészt ugye köszönhető a teljes mértékig szabadon futó, csúszó ólommal ellátott végszereléknek, másrészt pedig annak, hogy nyitott felkapókarra várom a kapást. Ebben az esetben 2 dologra van szükségünk. Az egyik, az egy itt a nyíltartón elhelyezett ilyen angolról fordítva leesés jelző, én csak rablóhalas kapásjelzőnek hívom, illetve szükségünk van még egy elektromos kapásjelzőre. Az elektromos kapásjelző fogja nekünk a hangjelet adni, a leesés jelző pedig ugye látványban is segíteni fog minket abban, hogy észrevegyük, hogy kapásunk van. Ebben az esetben, hogyha a hal meghúzza a zsinort, mivel ugye szabadon futó és csúszó a szerelék, ezért csak húzós kapásunk lesz. A hal meghúzza a zsinort, és ez a kapásjelző, aminek a pici kis csipesze, amit rácsíptetek a zsinórra, az nagyon hasonlít a normál swingereken található csipeszhez, az egy pici ellenállást érezve is le fog oldani a zsinórról, le fog esni, és ugye, amit hallhattátok, a zsinór az már adott is ki egy olyan ellenállást, ami miatt a kapásjelző az hangot adott, leesett a kapásjelző, a dobról viszont szabadon tudja a hal lefelé húzni a zsinórunkat, nem fog semmilyen ellenállást érezni. A beüzemelése pedig úgy néz ki, hogy a zsinort visszafeszítjük, érdemes ilyenkor kikapcsolni a kapásjelzőt, hogy ne pittyegjünk feleslegesen. Lerakjuk a botot, megfeszítjük a zsinort, fölcsíptetjük a kapásjelzőt, majd közel tekerjük, közel húzzuk az orsóhoz, ezzel megfeszítve a zsinort. Nem tudom, a felvétel mennyire adja vissza, de hát most egy ilyen fél rekordtónyi jégtáblát fújt belém a szél. Természetesen a szerelékek be voltak dobva, előttem meg csak a jég, úgyhogy horgászni most itt biztosan nem tudok. Hát vagy megvárom, amíg ezt elfújja innen a szél, vagy elkezdem feltörni, vagy pedig átülök egy olyan helyre, ahol most éppen nincsen jég. Mindig meggyűlik a bajom a jéggel. A kemény éjszakai mínuszoknak köszönhetően a tó kétharmada befagyott, csupán a déli parton volt egy pár hely, amint meg lehetett horgászni, azonban az első csukám kifogása után egy hatalmas jégtáblát tolt be elém a szél, ezért muszáj volt elmozdulnom onnan, és a tó hátsó vége felé kerestem a csukákat, illetve a szabad vízfelületet. Ezeken a helyeken bedobtam a csaliaimat, próbáltam csukát fogni, azonban nem sikerült itt kapást elérnem, ezért úgy döntöttem, hogy ha picit szabadul az a hely, ahonnan eredetileg sikerült csukát fognom, akkor a fényváltást azt megpróbálom ott kihasználni. A fenekezős csukázó végszerelékkel mondhatom azt, hogy pofon egyszerű, aminek a lelkét
egy szabadon futó, nagyméretű ólom adja, aztán következik egy gumigyöngy, a főzsinóromat lezárja egy gyorskapocsal ellátott forgó, ebbe a gyorskapocsra pedig egy 40-45 cm-es drótelőkét kapcsolok bele, aminek a végén egy nagyméretű, egyágú, lenyomott szakálú horog található. A végszerelék az a végtelenségig szabadon a lehető legkisebb ellenállással csúszik, ez kell ahhoz, hogy a csuka ne érezhessen semmi olyan dolgot meg, ami miatt otthagyhatja a csalinkat. Ebben segít nekem ez a extra nagyméretű lyukkal ellátott csúszó ólomrögzítő, aminek az is a szerepe, hogy ebből egyszerűen le tudom kapcsolni az ólmot, így felszerelve és tudom a botjaimat szállítani, nem kell attól félnem, hogy a nagyméretű ólom szétveri a botot a botzsákban. A nagyméretű ólomra egyébként azért van szükség, mert ez sokkal jobban lent marad a mederfenéken kapáskor, nem fog elmozdulni, és ez fogja nekünk biztosítani a sokkal kisebb ellenállást. Tehát az ólom súlya és az ellenállás az fordított arányosságban vannak egymással. Mivel ugye ez egy szabadon csúszó végszerelék, ezért ha a csuka közeledik felém, ha távolodik a kis hala, akkor is húzós kapást fogok érzékelni. Sötétedés előtt néhány négyzetméternyi szabad vízfelületet vettem észre azon a helyen, ahol a csukát sikerült fognom, így visszacuccoltam és bedobtam itt, azonban további kapásom már nem volt. Végéhez közeledik a horgászatom itt a maconkai víztározó rekordtaván. Úgy gondolom, hogy annak ellenére, hogy csak egy csukát sikerült ma fognom, bőven elégedetten térhetek haza, ugyanis az egyéni rekordomat jelenti az az egy csuka. Egy közel 7 kilós, 6890 grammos, ha jól emlékszem, ez volt a pontos súlya. Ez a csuka volt az, amire én már nagyon régóta vágytam. Szerettem volna egy igazi víziszörnyet a kezemben tartani, és a fényképező kamerájával megörökíteni. Szerencsére ez a mai nap során sikerült. Annak is nagyon örülök, hogy remekül működött a végszerelék, amit összeraktam, és tökéletesen jelezte a kapást, és tette a dolgát az a kapásjelző rendszer is, amit ma használtam. Ha hasznosnak találtátok ezt a kis videót, és tetszett, akkor lájkoljátok, osszátok meg, iratkozzatok fel a csatornámra további horgásztartalmakért. A következő videó alkalmával már remélem, hogy nem a jégtáblák között kell manőverezzek. Sziasztok!